Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves minnyájukat, a polgármesteri hivatal kollégáit, a képviselőtársakat, a meghívott vendégeket, a sajtómunkatársait egyaránt. Külön köszöntöm Erdős Norbert kormány megbízott urat és két munkatársát, dr. Takács Zsófiát és dr. Szucsigán Ádámot, valamint a járási hivatal vezető asszonyt, Andor Ágnest. És megkérem kormány megbízott urat, hogy szíveskedjék kifejteni a gondolatait. Kedves dívhoványaiak, tisztelt polgármester úr, tisztelt alpolgármester úr, tisztelt hivatalvezető asszony, tisztelt jegyző asszony, tisztelt képviselőtestületi tagok, kedves dévaványaiak, Pap Tibor 1950. július 28-án született dévaványa. Már ifjú korában megmutatkozott műszaki érdeklődése és tehetsége, így belső indítatásból fakadó többre törekvése okán először 1975-ben az Ybl Miklós Építőipari Főiskola építőipari kar magas építő szakán végzett üzemmérnökként. 1992-ben a Budapesti Közgazdaságtudományi Egyetem közgazdasági továbbképző intézetében fővállalkozó szaküzemmérnöki diplomát szerzett, majd a Debreceni Egyetem Agrártudományi Műszaki Főiskolai karán 2007-ben magasépítési, mélyépítési és mélyépítés műtárgy szakterületen építési műszaki ellenőri végzettséget szerzett. Közszolgálati munkáját is a folyamatos többre törekvés jellemezte. Előbb 1968-tól 1974-ig a dévaványai községi tanács végrehajtó bizottságának alkalmazottjaként dolgozott, az évek során számos felelős beosztást betöltve. A rendszerváltás előtti közigazgatási vezetői funkcióknak megfelelően 1979. júliusától 1984. márciusáig az Ecsekfalva községi tanács VB titkára volt. 1984-től egy évig dévaványa nagyközségi tanács végrehajtó bizottságának titkáraként, 1985-től a rendszerváltásig dévaványa tanácselnökeként, ezt követően pedig töretlen népszerűséggel napjainkig dévaványa város polgármestereként szolgálta szűkebb hazájának polgárait. Pap Tibor életútja kivételesnek mondható, mert a közigazgatásban nem sok embernek adatik meg, hogy 4,5 évtizeden át töretlen kedvel és energiával dolgozhasson embertársaiért, és munkájáról mindvégig egy egész település rendszeresen megelégedettséggel nyilvánítson véleményt. Tisztelt polgármester úr, nyugdíjba vonulása alkalmából szeretettel köszöntöm, és most következő nyugdíjas éveihez sok boldogságot kívánok. Örülök, hogy itt lehettem, és ezt nagyon nagy tisztelettel köszöntök én is mindenkit, és kérem engedjék meg nekem, hogy a hivatalos és protokolláris köszöntés után én egy picikét személyesebb hangvételre vegyem. Teszem ezt azért is, mert polgármester úr 28 évéből mi 13-at azért együtt dolgoztunk, az utolsó fél évet járási vezetőként, de ugye a kincstárból én ráláttam a település fejlődésére, a döntésekre, a képviselő testületi ülések hangulatára, az utak építésére, az intézményrendszer fejlesztésére, az átalakítására, az iskolák összevonására. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az a 13 év, amit együtt dolgoztunk, az méltán följogosít engem arra, hogy ítélkezzem is. Ítélkezzem a szó legpozitívabb értelmében, mert ahogy kormány megbízott úr elmondta, nagyon-nagyon kevés embernek adatik meg az, hogy megerősítve, választásról választásra kikerülve, valamit képviselve, az a település fejlődésében mutatkozzon meg ilyen szinten.
a 28 év egy település életében mára már történelem. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezt a történelmet, ezt polgármester úr írta. És ez vitathatatlan érdem. Azért merem bátran így kijelenteni. Én azt gondolom, hogy az eltelt 28 év alatt mi sem értettünk mindig mindenben egyet, de megtaláltuk a közös nevezőket, és a 28 év élő példája és bizonyítéka, és ékessége ennek a munkának. Én tiszta szívből kívánom Tévaványa lakosainak, munkatársainak, népének, hogy találják meg azt a méltó embert, aki tovább viszi ezt az utat, ezt a folyamatot, és még följebb, még nagyobb fejlődésre emeli magát a települést. Polgármester úrnak pedig tiszta szívből kívánom, hogyha történelmet írt, akkor történelmet olvasson is. És én egy történelmi témájú könyvet szeretnék átnyújtani, melynek címe Legendás civilizációk, és kívánom, hogy erőben, egészségben, nyugalomban, azért a közügyekre félszemmel ráfigyelve, élvezze ezeket a pillanatokat, és ezzel a Gyomendrődi Járási Hivatal nevében, és a magam nevében is szeretnénk hozzájárulni. Nagyon sok szeretném. Igen, azért húzoltam már, de... Békés megyei kormányhivatal múltja az nem olyan régi. Ennek mentén például az SMS-ünkbe vagy a működési szabályzatunkba nincsenek az ilyen jellegű megemlékezésekre, pillanatokra nincsenek még passzusok, és de szerencsére azért a közéletben már elég régóta dolgozok ahhoz, hogy tudjam értékelni azt a munkát, amit Papp Tibor elvégzett, ezért aztán kicsit ilyen, hogy is mondjam, magunktól kitalált módon, de mégis próbáltunk egy olyan emléklapot összeállítani önöknek, és hát nyilvánvalóan elsősorban Papp Tibornak, ami úgy érzem, hogy méltó ehhez a mai naphoz. Engedjék meg, hogy felolvassam. Ugyanaz a motto itt is szerepel, amivel kezdtem a beszédet, azt nem ismétlem. Megköszönve kivételesen hosszú és a közjavára végzett, elkötelezett közszolgálati pályafutását, sikerekben gazdag és egyéni boldogsággal teli aktív nyugdíjas éveket kívánok. Meg minden településen az önkormányzatnak a közfoglalkoztatáson keresztül és egyéb foglalkoztatáson keresztül is szerepe lesz és van a jövőben. Én megköszönöm mindenkinek azt, hogy ebben nekem segítséget nyújtott. Biztos, hogy ez alatt a évek alatt voltak surlódások, voltak ellentétek. Nehezen éltem meg legutóbb, ugye 220-as vérnyomást mértem, mikor hazamentem a brikettálónál, amikor nem volt az a döntés kedvező, és ugye 97 millió forintot veszítettünk a pályázati támogatásnak a visszaigényelhető áfánál, plusz 47-et a líderes közösségnek a pályázatánál, mert betakarító gépsorokat érintette volna, és hát ugye még ma is vásárolnunk kell emiatt a tüzelőt, de azért többségében nem ilyen döntések voltak, hanem olyanok, amiket elfogadtunk, megvalósítottunk, és hát remélem, hogy a bent lévő pályázatokat is majd megnyerik a utódaim, és meg fogják valósítani, meg hát a folyamatban lévőeket is, és mindazokat, amit elképzeltünk, és nem sikerült megvalósítanunk, ezek a legrosszabbak, hogy nem vagyunk túl egy új városháza építésén, nem vagyunk túl még a tornacsarnok építésén, és hát bizony vannak még akár a kiépített úthálózat területén feladataink, amit meg kell oldani, és én biztos vagyok benne, hogy ez a
testület és a utána megválasztott testület ezeket a programokat tovább viszik, mert én úgy gondolom, hogy ezek mind jók, és mind olyanok, amelyek azt a folyamatot erősítik, ami eddig Délbaványán, hát ahogy említette a kormány megbízott úr is, 85-től történt. Ehhez természetesen ugye kell egy jól együttműködő testület, kell egy irányítást jó kézbe tartó polgármester, és ugye kell egy szakmailag megalapozott tudással fölvértezett hivatal, amelyik ezeket a feladatokat nem csak előkészít, hanem lebonyolításban részt is tud venni, és kell mindezeknek egy községi egésze, egy olyan település, ahol a lakosság többsége azt akarja és támogatja. Mert hogy mindig van olyan, nem is kevés ember, aki a legjobb ötletet sem tudja támogatni, okát se nagyon tudja, csak azért, mert ő ugye született ellenkező, ezt a figyelmet is tolerálni kell, vagy ezt a véleményt is tolerálni kell, de hát nem kell ráadni. Ha most visszaemlékezik a jelenlévők többsége arra, hogy mi volt a középiskola, nem csak létesítésén, hanem hogy akkor hogy is legyen a fenntartása, és mekkora viták voltak, és 1000-nél több aláírás, mégis meghoztuk a döntést, ami döntéssel ugye meghaladtuk az akkori korunkat, azóta már beigazolódott, hiszen ha nem döntöttünk volna úgy, akkor is már ebben a fenntartásban menne ez az intézmény. A megyei fenntartást értem alatta, most már meg állami, tehát én biztos vagyok benne, hogy követtünk el, és személy szerint én is nagyon sok hibát, de legtöbb hibát akkor, amikor abba belementem, hogy mit tudom én például 1993-ban akkori belügyminisztertől kapott levél következtében 3 céltámogatásra egyébként jó pályázatunkból 2 visszavontunk. Arra, mert hittük azt, hogy majd kiegészítő támogatás, meg még mást is kapunk, és a végén ugye nem kaptuk meg az alaptámogatást sem, mert újabb ciklusban más lett a pályázati kiírás. Na most, ha azt megcsináljuk, már előrébb lettünk volna. Ha össze akarom foglalni, hogy én mit is akartam, hát ugye Ladányi Mihály szobrán van egy idézet, aminek egy részét mondom, hogy igazából én hasznára akartam lenni a világnak, hát persze ebből elsőbb a Délbaványának. Köszönöm a figyelmeteket.